Na jó. Vegyük még egyszer sarjában. Azzal kezdődött, hogy jobban lettél a nővel, igaz? Nem igaz. A férj sokáig volt kórházba. Az alatt te hol aludtál? Szobámba. A nő meg az övében. Mondom neked, hogy láttam tegnap a nőt. Én még a csukott ajtómát is bementem volna hozzá. Még ha felakasztanak is érte. Te nem így tettél? Nem. Együtt jártatok vásárolni. Az autóba persze szépen ültetek egymás mellett, igaz? Együtt mentünk a főnökkel. Nem azt kérdeztem, hogy kivel mentél. Azt kérdeztem, hogy útközben szépen ültetek egymás mellett, ugye? Én megmondom, miért kellett megölnötök. Először is a műhelyért, meg ami hozzátartozik. Másodszor meg jó jött volna nektek a 10 000 pengős életbiztosítás. Miért nem hagytad ki a játékból a biztosítót? A hekuseik 5-ször jobbak, mint az államiaké. Néhány óra alatt lelepleztek titeket. Tudnélik, náluk pénzt jelent a dolog. Itt követtétek el a hibát. Semmiféle biztosításról nem tudok. Nézd, fiam, én nem vagyok az ellenséged, de csináljunk tiszta munkát. Melyik ötök tette? Ez így nem lesz jó. Képzeld el a bíróságot. Én majd szépen elmondom nekik, miként hűtlenkedtetek te meg az a nő. És a nőt ők is látni fogják. És azt is elmondom nekik, hogy a fürdőszobai eset után már könnyű volt rávenni a férjet erre a biztosításra. Majd mindhárman elindultok az útra. Egy szakadékos résznél megálltok, mintha baj lenne a kocsival.
hol hagytad a motorház tetőt, hogy így kicsalogasd a férjet. Ez kiszáll, te fejbe vágod. Utána az autót lelökitek, majd ti is utána másztok. Még arra is képes vagy, hogy kicsit összetört magad. Azt hiszed, lesz egyetlen ember is a tárgyaláson, aki nem hisz nekem. Sem lesz. Kötelet fogsz kapni. Nem igaz. Nem így történt. Hát hogy történt? Hárman voltatok a kocsiba. A férj, te, meg a nő. A férj nem csinálhatta. Ha te se tetted, akkor a nő csinálta, igaz? Én nem csináltam semmit. Szóval a nő csinálta. Nem mondtam. Miért forgatja ki a szavaimat? Azt mondtam, én nem csináltam semmit. Pedig nem is lehet világosabb az eset. Vagy te, vagy a nő. De ha nincs részed benne, akkor írd alá a vallomásod. És már végeztünk is. De ha nem írod alá, akkor tudni fogom, hányadán állok veled. És a bíróság is tudni fogja a dolgát. Na meg a hóhér is.